És nem tudom, hogy várjál, mert szétszedek valamit, hogy összeszedek. Ez egy nagy kérdés. Ráadásul béta, ez egy márka is. Fel kellene vágni a tortát az ünnepet. De el kéne gyújtani. Valaki már eszi? 40 felet nem dolgozunk, csak dolgoztatunk. Sétszedek már. Na egy durva happy birthday to you. Barbika. Boldog szülinapot! Boldog szülinapot! Vagy magyarul. Szülinapot, boldog szülinapot, boldog szülinapot, Péter! Boldog szülinapot! Fújd el a gyertyát és kiváltsz valamit! És most akkor halász. Boldog születésnapot, kívánunk, hogy legyen még sok ilyen szép napot. Boldog, boldog, boldog születésnapot, kívánjuk, hogy legyen még sok ilyen szép napot. Na Peti, nyomd meg az ügyed és nyomd el tényleg. Hogy kell. Nem lehet ezt a 40-et lecserélni 04-re? 0-4-es ünnep. Akkor már pelenk, ha nem kell, akkor nem kell. Régen a 04 az a rendőrség, a tűzoltó szerződtek. Na, akkor csak a felnőttek esznek tortát. Abban az esetben a gyerekek ettek előtte húsit. Ki nem evett húsit? Na várjál, Lénike, te mit szeretnél csinálni? És volt ez? Tortára volna igény, úgy veszem ki a szavaiból. Voltál volna ingyen. Igény az volna.